Sziasztok srácok! Ez itt egy újabb videó lesz, arra ugyanis meglett a 6 feliratkozó, ezért be fogom vállalni az arcomat. Itt a fülemet már láthatjátok, de ez vagyok én. Sziasztok srácok! Ebben a videóban, ugye bevállaltam az arcomat, most már láthatjátok, focizok is, nyomom itt a Power-t. Hagyját nem focizok, igazából edzésre nem járok, de nyomatom igazából. Srácok, na várjatok. Szóval akkor minden nap 2-kor itt leszek. Feliratkozókat kérem szépen. És lájkokat is. Polivárból annyi nem lesz. Olyan sok videó biztos nem lesz Polivárból. Tudom, szeretitek. Brawl Starsból több videó lesz most már, illetve a másik játékokból. Szóval igen. Na srácok, ez a videó nem ennyi lett volna. Szóval akkor tesom, ugye már bemutattam egy videóban, a bevonzás videóban, nézzétek meg mindenféleképpen. És hát igen, na szóval bevonzás videók is lesznek még, album bemutatót most nem tervezek olyan sokat. Igen, sziasztok srácok, ez a videó ennyi lett volna, ha tetszett, akkor lájkoljatok, ha nem, akkor diszlájkoljatok, sziasztok!